Önök hamarosan a Halas Televízió hírműsorát láthatják. Tartsanak velünk! Iszunk egy sört? Jöhet. Borsodi a kedvencem. Mennyiért vetted? 169 forint. Most ugratsz? Hát ilyen csak a mesében van. Ez tényleg nem mese, ez a valóság. Ezt a borsodi sört 4 trafikunkban, a Kanizsa téren, a Hősök terén, a Mátyás téren és a Panyova üzletsoron tényleg csak 169 forintért lehet megvásárolni. Lőszereket találtak fülkaszállás közben, vizsgálják, hogyan kerülhettek a papírgyárral szembeni területre. A háza felgyújtásával fenyegettek egy idős majsai férfit, de így sem találtak nála pénzt, őrizetbe vették a feltételezhető tetteseket. Segítségre várnak a tanyasiak, beosztották a külterületi feladatokat és szétosztották a rájuk szánt pénzt. Sok munkát adott a Bajza utcai sérült gerincvezeték, a tömörödés után nyitják meg újra az utat. A verseké volt a főszerep, szavaltak az óvodások, az iskolások, de még a nyugdíjasok is. Jó estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőket április 11-én, a Költészet napján. Lőszereket találtak tegnap délelőtt közmunkások Kiskunhalason a papírgyárral szemben fűkaszállás közben. A területet a rendőrség lezárta, amíg megérkeztek a honvédség tűzszerészei. A megyei rendőrfőkapitányság sajtószolgálatától kapott tájékoztatás szerint 44 darab elrosdásodott úgynevezett gépkarabé lőszer volt egy reklámtáskába becsomagolva, amit a fűben a fák alatt találtak meg a munkások. A tűzszerészek még tegnap elszállították a lőszereket, a rendőrség vizsgálja, hogy kerülhettek azok oda. Egy magányosan élő idős bácsit akartak kirabolni még március végén. Rátörtek, bántalmazták, de végül értékek nélkül távoztak. A halasi rendőrkapitányság nyomozott a 71 éves majsai férfi bántalmazói után. Tegnap őrizetbe vettek egy 27 éves Kömpöci, egy 31 éves majsai, valamint egy 33 éves Kéleshalmi lakost. Közülük ketten megalapozottan gyanúsíthatóak azzal, hogy harmadik társuk felbujtására törtek be az idős emberhez. A sértettet még a háza felgyújtásával is megfenyegették, ám hiába kutattak, nem találtak értéket és készpénzt. Így a bácsit bezárták és elmenekültek a helyszínről. A nyomozók az előzetes letartóztatásokat kezdeményezték. 9 millió forintot hagyott jóvá Halas képviselőtestülete az idei költségvetésben a külterületen élők életminőségének javítására. Az összeg felosztásáról a legutóbbi testületi tanácskozáson született döntés. A legnagyobb tétel egy kis traktor vásárlása, amivel a városgazda karban tudja tartani a külterületi utakat. Sárpor, gödrös, nehezen járható utak, ez csak egy a külterületen élők mindennapjait keserítő problémák közül. A halasi képviselőtestület még 2012-ben fogadta el a külterületi lakosok életminőségének javítását célzó operatív programot, ám eddig nem születtek nagy eredmények. A rendezési terv módosítása például megtörtént, de van olyan terv is, amit nem sikerült megvalósítani. Ami kisebb változás van az, hogy a buszforduló a Kiskeceli úton, ami be volt tervezve buszforduló, az nem valósítható meg, mert magánterületről van szó, és a magánszemély a felajánlott cserével kapcsolatosan mai napig nem nyilatkozott, többször fel lett erre kérve, és tehát úgy néz ki, hogy nem kíván ebbe belemenni. Tehát ezért csak azokat tervezzük, aminek realitása van. A képviselőtestületi ülésen Nagy Róbert képviselő hozzászólásában elmondta, hogy a külterületeken élők igencsak várják már a segítséget. Sajnos azt látják, hogy egyenlőre ebből az egészből semmi nem valósult meg, és én arra kérem a testületet is, és a hivatal apparátusát is arra kérem, hogy lehetőleg sürgessék meg ezt a 2012-ben elfogadott döntésnek a megvalósulását, hogy minél előbb a külterületen élők
hozzájussanak azokhoz a lehetőségekhez és azokhoz a segítségekhez, amiket már 2 évvel ezelőtt beígértünk nekik. Jekő Attila képviselő pedig arról szólt, hogy példaértékűnek tartja annak a GPS rendszernek a kidolgozását, mely megkönnyíti majd az eligazodást a tanyavilágban. A szükségessége az nem kérdés, egyet tudok érteni, hogy nagyon várják a külterületen élők. Én azért hoztam a GPS-es példát, mert ott elindult ráadásul egy társadalmi összefogással egy munka, ami félbeszakadt, és nagyon várják tényleg, hogy folytassák. Ez egy olyan példaértékű dolog, ahol tényleg sokszor mondjuk, hogy nem minden pénz, hanem kis odafigyelés, meg összefogás. Én azt gondolom, hogy ez egy ilyen projekt, ez a GPS-es felmérés. Tehát engedjük el ezt az előterjesztést, ezt mi is tudjuk támogatni, és hát bízunk benne, hogy a kifizetések is tudnak realizálódni. Halas idejévi költségvetésében 9 millió forintot biztosítanak a külterületi feladatokra. Ezek felosztására egy munkacsoport tett javaslatot. Az előterjesztés 400 000 forintot javasolt a GPS-es útbaigazító programra, 800 000-et a téglagyári út engedélyezési tervére, 500 000-et útkorona szélességének kitűzésére és 300 000-et útjelző táblákra. A legnagyobb tétel 7 millió forint traktor és eszközök vásárlására lett betervezve, melyekkel a Városgazda Zrt. Karban tudná tartani a külterületi utakat. A testület 14 igen szavazattal hagyta jóvá a keret szétosztását, illetve meghatározták a feladatok elvégzésének a határidejét is. Van, amire április végéig, van, amire szeptember közepéig adtak időt. Itt hívom fel a figyelmüket arra, hogy a képviselőtestületi ülést vasárnap délelőtt 11 órától teljes terjedelmében megismételjük. A munkaidő kitöltésére és a kiosztott feladatok ellátására figyelmeztetik a halasi közmunkások egy részét. A Városgazda Zrt.-hez több lakossági észrevétel érkezett mostanában arról, hogy túl sokat pihennek az utcákat takarítók, míg mások hosszabb időre elhagyják a munkaterületet. A téli képzést követően 400-an álltak be áprilistól a munkába. A Városgazdától kapott tájékoztatás szerint mintegy 150-200 problémás dolgozójuk van, vagyis a munkába állók csaknem fele. Őket figyelmeztetik most arra, hogy a fizetésért el kell látni a rájuk bízott feladatot. Terveink szerint a témára még visszatérünk. Mint arról korábban beszámoltunk, a Bajza és az 53-as főút kereszteződésében megsérült egy gerincvezeték, emiatt felbontották az aszfaltot. Kezdetben egy sávot, 2 nappal ezelőtt pedig mind a 2 sávot lezárták a forgalom elől. A sérült csövet tegnap kicserélték a szakemberek, és a munkagödröt is visszatemették. A szolgáltatótól kapott tájékoztatás szerint megvárják, míg tömörödik az árakba töltött anyag, ezt követően nyitják majd meg az utat a forgalom előtt. Ingyen megnézték a járművek műszaki állapotát. A Halasi Kapitányság Baleset Megelőzési Bizottsága és a Közlekedési Felügyelet szakemberei ma déltől 5 óráig fogadták az autósokat a Tesco parkolóban. Ha hiányosságot találtak, nem szankcionáltak, csak figyelmeztették az autó tulajdonost a problémáról. Fényszóró beállítás, futómű ellenőrzés, sokan voltak kíváncsiak arra, milyen műszaki állapotban van a járművük. Kuvics Imre is önként beállt a sorba. Figyelem, mert én mondjam, biztonságos legyen. Én azért szeretem ezt az autót, azért vettem, igaz, hogy hitelre, de ebbe beleérök, odaérek biztonságba. Balázs József is elhozta az autóját a térítésmentes vizsgálatra. Úgy gondolja, megfelelően odafigyel az autó műszaki állapotára, azt csak reméli, hogy mások is így teszik. Aki után odafigyel rá, az akkor azt hiszem, hogy annál nincs olyan különösebb gond. Hát akkor nem figyel oda, ott is gond, mert éppen hallja az ember a rádióban mindenben, hogy különböző fék miatt nem tudott megállni, belerohadt a másikba. Hát ezt szerintem ezeket mind én szerintem ellenőrizni kell, meg hát meg kell nézetni, ez az igazság. Az embernek saját érdeke is, meg a másik érdekét is, hogy nehogy valakivel összemenjen az ember. Én magam életéről is van szó, van meg az övéről is. Az ingyenes átvizsgálás a Baleset Megelőzési Bizottság és a megyei kormányhivatal közlekedési hatóság összefogásának köszönhető, így a mobil műszaki állomás ma itt tudott lenni Halason is. Ez eddig Kecskeméten, illetve Baján a vizsgálóállomásunkon történt, illetve Kecskeméten néhány ilyen nagyáruháznak a parkolójában.
Ezt most kibővítettük azzal, hogy tegnap Kalocsán, most pedig itt Kiskunhalason is lehetőséget biztosítunk az autósoknak, hogy részt vegyenek egy ilyen akció alkalmából ezen a felülvizsgálaton. Remélhetőleg ezek az akciók is hozzájárulnak ahhoz, hogy minél többet fordítsanak az autó műszaki állapítára, hiszen ugye itt az egyik kollega is megemlítette, hogy sajnos ez a közlekedésben egy kétoldalú dolog van, tehát nem az érdekes, hogy az autón biztonságos legyen, hanem az, hogy másoknak is nehogy valami problémát okozzak, nehogy valami balesetet szenvedjek, vagy okozzak. József Attilára emlékezve, ma van a költészet napja. Az Erdélyi Csillagok Irodalmi Egyesület ez alkalomból egy rendhagyó versmondó délutánt szervezett. A Halasi Sétáló utcába várták a versek kedvelőit. Itt bárki elmondhatta kedvenc költeményét, óvodások, iskolások, de még nyugdíjasok is felléptek. A rendezvényről részletesebben a híradót követő napi mozaikban számolunk be. 3 óra 50 perc vers. A költészet napjához csatlakozva ma ennyi ideig szavaltak verseket a 350. születésnapját ünneplő Szilády Áron Református Gimnáziumban. A diákok és pedagógusok lelkesen készültek a nagy bemutatkozásra. Márkus Ágnes és Pintér Marian volt az, aki versmondásra kérte a tanulókat. Varga Judit igazgató szerint mindez méltó része az intézmény születésnapi rendezvény sorozatának. Éppen azért, mert 350 évesek vagyunk, azt szeretnénk, hogyha ez az év nagyon emlékezetes lenne valamennyiünk számára, és minden alkalmat megragadunk, hogy ez így legyen. Úgyhogy a költészet napja, amit egyébként is mindig megünneplünk, most ez is egy lehetőség volt ebben a sorban. Ó, zokogó porony, mosolygós boldog voltod, hol mosnomon? Óksz-móksz, orrod lóg, toporogsz morcos módon folyton, kócos koboldom, komolyban mondom, szomorodom, hóbortos, rossz modorodom. Soltész Péter Varró Dániel egyhangú ringatójával lépett a közönség elé. Mint mondta, otthon gyakran kézbe fogják a verses köteteket. Én nagyon szeretem az ilyen nyelvtörőket is, meg az ilyen formájú verseket is, és ez nekem legjobban tetszett. Van otthon sok verseskönyvünk, és azokból hát testvéreimnek, mikor úgy van, meg mikor anya kéri, hogy olvassak, akkor verseket szoktam olvasni. Az ábrándok még itt élnek szívemben, én már tudom, hogy nem maradnak itt. Minden, ami szép, gyorsan továbbben, az élet erre lassan megtanít. Zsida Jenő gondolatait Nagy Anikó tanárnő szavalta el. A Zsida Jenő verseket különösen szeretem. Szeretem magát a verset, szeretem a költeményt, olyan sok mindent kifejeznek, az érzéseinket, az élményeinket, és természetesen a körülöttünk lévő tájakat. Az én kérésem, hogy miért pont ezt a verset választottam. Annyi kérésünk van, amit szeretnénk megvalósítani az életben. Egy kicsit az Istenhez is fohászkodunk, aki mindig mögöttünk áll, körülvesz bennünket, és ezzel támogat bennünket, és nem utolsó sorban segít megtalálni azt az utat, azt a célt, amit el szeretnénk érni az életben. A diákok az egyéni produkciók mellett közösen is felidézték Janus Pannonius sorait. Soha nem volt még ennyi nevező. Eddig 63 csapat jelentkezett a Sóztó Csárda holnapi Gulyás Fesztiváljára. Az országban egyre nagyobb népszerűségnek örvend ez a program. Hortobágyról például egy 70 fős társaság érkezik, és a média érdeklődés is óriási. Amíg a szakácsok, a bográcsok mellett főznek, addig szól a zene és ingyenes programok, színpadi fellépések várják az érdeklődőket. Aki pedig az egészségére is szeretne figyelni, délelőtt 10 és délután 3 óra között részt vehet az Egészségfejlesztési Iroda kitelepült szűrővizsgálatain. Műsorunk végén nézzük meg még egyszer, mik voltak a nap főbb hírei.
Lőszereket találtak fülkaszálás közben, vizsgálják, hogyan kerülhettek a papírgyárral szembeni területre. A háza felgyújtásával fenyegettek egy idős majsai férfit, de így sem találtak nála pénzt, őrizetbe vették a feltételezhető tetteseket. Segítségre várnak a tanyasiak, beosztották a külterületi feladatokat és szétosztották a rájuk szánt pénzt. Sok munkát adott a Bajza utcai sérült gerincvezeték, a tömörödés után nyitják meg újra az utat. A verseké volt a főszerep, szavaltak az óvodások, az iskolások, de még a nyugdíjasok is. A folytatásban az időjárás jelentés, majd egy rendhagyó költészet napi mozaik következik. További szép estét kívánok Önöknek, viszontlátásra!